Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája. Idegenvezetés Prágában, Csehországban egy picit másként. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az útikönyvekben. A mai napon elmegyünk a prágai állatkertbe, Ami igen népszerű, nem csak a helyiek között, hanem a turisták között is. Tartsatok velünk! Menjünk! Menjünk! A mai videóban a prágai állatkert hangulatát mutatjuk be, és hasznos tanácsokat adunk, amelyek jól jöhetnek, ha ellátogattok ide. A jegyeket érdemes előre online megvenni, ahogy mi is megtettük. Igen, az első fontos tipp, amit érdemes megfogadni, mert nyáron például órákat spórolhattok azzal, ha előre megveszitek a jegyeket az állatkert hivatalos oldalán. Az állatkertbe sokféleképpen el lehet jutni. Autóval, tömegközlekedéssel, hajóval, vagy akár biciklivel is. Jó magam azt ajánlom, hogy tömegközlekedéssel gyertek ki a prágai állatkertbe. Nagyon egyszerűen ki lehet jutni, buszok a Holešovice pályaudvarról indulnak, elég sűrűn, és pillanatok alatt itt vannak. Autóval elég nehézséges parkolót is találni, meg hogyha van is parkoló, elég drága. Jelen pillanatban 300 korona egy napra. Hajóval a kijutás elég lassú, és nem sűrűn járnak a hajók, biciklivel meg inkább csak a helyiek szoktak jönni. Ha mégis biciklizni támad kedvetek, a Stromovka Park környékén béreljetek bringát. A Stromovka Prága egyik legnagyobb és legszebb parkja, amelyen keresztül kényelmesen eljuthattok az állatkerthez. Az út egyenes, erdőn és rakparton vezet, így nem kell meredek emelkedőkkel küzdeni. Az állatkert mellett van még egy kastély, aminek a kertjébe feltétlenül érdemes benézni. A trójai kastély egy igazi barokk gyöngyszem Prágában. A kastély kertjét mindenképp érdemes megnézni, de ha az állatkert a fő célotok, akkor most ne menjetek be az épületbe. Elég sok időt venne igénybe, amit az állatkertben talán jobban ki tudtok használni. Ez pedig már a hírességek sétánya, amely egyenesen az állatkert bejáratához vezet. Természetesen a hírességek itt nem mások, mint az állatkert lakói, a sétány mentén az ő kéznyomaikat, pontosabban láblenyomataikat csodálhatjátok meg. Mielőtt még bemegyünk az állatkertbe, arra szeretnélek kérni benneteket, hogy ha ti már voltatok itt, vagy ennek a videónak a hatására jöttetek el ide, írjátok le a leírásba, milyen volt, hogy éreztétek magatokat, mit láttatok, érdemes-e eljönni, segítsetek azoknak, akik még gondolkoznak ezen. És ha még nem tettétek, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, ez nem kerül nektek semmibe, de viszont nekünk nagyon fontos visszajelzés, hogy érdemes ilyen hasonló videókat készíteni. Köszönjük szépen! Akkor hát elérkezett a várva várt pillanat. Belépünk az állatkertbe, kezdődjön a kaland! Most november van, nem éppen a legjobb időszak meglátogatni egy állatkertet, de legalább kevesebben vannak. Nyáron akár 15-20 ezeren is vannak egyszer az állatkertben. De ma sokkal kevesebben, ami rengeteg előnnyel jár. Igaz, hogy ősszel és télen a híres fókasó szünetel, ez mindig hatalmas közönségkedvenc, de a csendesebb, nyugodtabb légkör ezt bőven kárpótolja. Most nincsen sorbanállás, nincsen tömeg, így kényelmesen mindent megnézhetünk. Ráadásul az állatok is szemmel láthatóan nyugodtabbak, ami külön élményt nyújt.
Nekem eddig ez a legnagyobb élmény, hogy itt a madarak között lehetek, akik nem félnek az emberektől, és itt nyugodtan lehet őket fényképezni, lehet velük szelfizni. Hihetetlen. Minden. Most itt vagyunk a kenguruknál, teljesen közel vagyunk hozzájuk. Ennyire közel még talán sose voltam életemben kengurukhoz. A gorillák is szemmel láthatóan jól érzik magukat. Sajnos a kicsiket most nem sikerült elcsípni, valószínűleg máshol tartózkodnak, így is lenyűgöző ezeket az emberszabásúakat testközelből látni. Mindent egy nap alatt megnézni a prágai állatkertbe szinte lehetetlen. Ne is vállalkozzatok rá, viszont ez ne keserítsen el senkit. Legalább lesz mit megnézni, hogyha legközelebb erre jártok. Libegő egy állatkertben. Igen, itt ilyen is van. Amikor már kezdett elfáradni a lábunk, felültünk rá, és kényelmesen felvitt minket a domb tetejére. A látvány bámulatos, kicsit félelmetes is. Bár rengeteg látnivaló kimaradt nekünk is, voltak olyan állatok, mint például az elefántok és a zsiráfok vagy a jegesmedvék, amelyeket semmiképp sem szerettünk volna kihagyni. A libegővel így egy kicsit lerövidítettük az utat, hogy több időnk maradjon a kedvenceinkre. Most megyünk a jegesmedvékhez, mert 15 órakor etetés lesz. Amúgy ez jellemző a prágai állatkertre, hogy tele van programokkal. Vannak etetések, simogatások és mindenféle előadások. Tényleg még így novemberben is egy egész napos családi program. Nagyon sok időt itt el lehet tölteni. Bátorítunk mindenkit, akinek idejébe belefér, főleg gyerekekkel, hogy látogassák még az állatkertet. Oké, az etetést sajnos egy órával lekéstük, így mi már csak teli hassal pihenő jegesmedvéket láttunk, de se baj, így is lenyűgözőek voltak, talán a novemberi hidegnek ők örültek a legjobban. Tovább is indulunk, hiszen itt a szomszédban található az indonéz dzsungel. A hatalmas akváriumokban csodálatos halak úszkálnak, mellettük komodói varánoszok pihengetnek, a délkelet-ázsiai trópusi esőerdőben pedig orángutánok és különleges madarak társaságában barangolhatunk. Ez pedig már a vízilavakat bemutató pavilon, ahol a látvány egyszerűen magáért beszél. Egy víz alatt úszkáló víziló megfigyelése egészen lenyűgöző élmény. Most újra a szabadban vagyunk, az őszi levelek között békésen áldogáló tapírokat figyelhetjük meg, akik igazán nyugodt hangulatot árasztanak. Nem sokkal arrébb pedig az egy lábon pihenő rózsaszín flamingók ejtenek rabul minket. Az étterem, ami állandóan tele van, novemberben teljesen üres, és egészen más hangulata van az állatkertnek. Persze, nyugodtan hozzatok magatokkal szendvicseket és innivalót, az állatkertben számos helyen van lehetőség az otthonról hozott elemózsia kényelmes elfogyasztására. Persze. Igen? Nem engedi úgyse. Még egy kis Afrika, így novemberben. Azt hiszem érthető, hogy az állatok nem a szabadban sütkéreznek, ilyenkor már a hűvösebb idő miatt inkább bent pihennek a pavilonjukban. És a tökéletes ajándék az állatkertből egy kis lég és szagmentesen zárt elefántkaka.
most itt vagyunk a elefántoknál, el is búcsúzunk. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel erre a csatornára, lájkoljátok, és osszátok meg a ismerőseitekkel. És ne felejtsétek, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek, Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!